néhány rövid bibliaírását szeretnék felolvasni az Efézus levél 6. részéből az első 4 versből. Ti gyermekek, engedelmeskedjetek szüleiteknek az Úrban, mert ez a helyes. Tiszteld apádat és anyádat. Ez az első parancsolat, amelyhez ígéret fűződik, mégpedig ez, hogy jó dolgod legyen és hosszú életű légy a Földön. Ti apák pedig ne ingereljétek a gyermekeiteket, hanem neveljétek az Úr tanítása szerint, fegyelemmel és intéssel. Gyertek, csendesedjünk el is. Szeretnénk neked megköszönni, mennyi édesatyánk, hogy már néhány alkalom óta újra meg újra olyan dolgokat hozol elénk, amelyben végig gondolhatjuk természetünket, a férfi létünket és a családban betöltött szerepünket, és köszönjük, hogy ma az édesapákkal foglalkozhatunk. Szeretnénk elébet hozni annak minden elmondott mozzanatával, nehézségével és örömével. Szeretnénk, ha ma újra az igédből tanítanál bennünket, hogy hogyan lehetne ezt szépen megélni. Szeretnénk megköszönni neked a családjainkat. Megköszönni azt, hogy megáldottál az apai örömökkel, megáldottál a felelősséggel. A hétköznapokban is szeretnénk erről el nem feledkezni. De köszönjük, hogy ezen a mai napon pedig különösen is a szemünk elé hozott. Hadd legyen nyitott a szívünk, megérteni mindazt, amit mára elkészítettél nekünk. Amen. Vegyük elő a gyülekezetünk énektüzetét, és a 32. oldalon található énekünkkel készülünk Isten igéjét meghallani. Így kezdődik ez az énekünk. Atyám, két kezedben csapot lakhatok. Yeah.
mai igénk a Zsoltárok könyvének 130. részéből, a 13. és a 14. vers. Amilyen irgalmas az Apa a fiaihoz, olyan irgalmas az Úr az Isten félőkhöz. Hiszen tudja, hogy hogyan formált, emlékszik rá, hogy csak korból lettünk. Fogadjunk el. Kedves testvérek, köszöntök mindenkit! Az igehirdetés sorozatnak a 4. alkalmán, hogy rögtön az idő, igaz? Az első alkalommal még arról volt szó, hogy mi férfiak és nők mennyire különbözőek vagyunk, és ebben nincsen semmi furcsaság, hanem Isten úgy alkotott bennünket, amikor alkalkotta az embert, akkor férfivá és nővé teremtette, másképpen működik. Aztán utána vettük az archetípusokból az első kettőt, a király, a harcos, de most ha egy kicsit ismételni szeretnék, akkor inkább elevenítsem fel a múlt alkalommal már elhangzottakat, hogy miért olyan nagyon fontos az, hogy megtörténjen egyfajta beavatás a férfivá. Ha emlékszünk rá, az ősi kultúrákban mindenütt jelen van az, hogy a fiú, amikor elér egy bizonyos kort, egy lelki érettséget, akkor a közösség, a férfi tagjai elszakítják a női energiáktól, az anyja szoknyája mellől, átadnak egyfajta bizonyos ismeretet a számukra, megértetik velük, hogy hogyan működik a törzs, honnan származunk, olyan alapvető igazságokat, amivel az életben boldogulni tud, és elérkezik egy olyan pillanat, amikor próbatételeket kell kiállnia. Amikor olykor sebeket is ejtenek rajta, láttuk a krokodil törzset, akik ugye a hátukat sebezték meg ezeknek a fiatal férfiaknak, de bizonyára, hogy emlékeznek arra a napra, amikor a fiú volt férfiakban. Onnantól kezdve nem kell már bizonyítgatnia, hogy alkalmas, hogy méltó, hanem a törzs felnőtt férfi tagjai, azok kinyilvánították, hogy közénk tartoznak. Szó volt a bar mitzvóról, amely a zsidóknál van, ahol az apa végre átadja a közösség előtt is a gyermekének azt a felelősséget, hogy eddig bármilyen rossz döntést hoznál, én tartottam a hátam. Onnantól kezdve, hogy nagykorú vagy, és közénk tartozol, már a döntésédért magad vállalod a felelősséget. És azt is láttuk, hogy sajnos a nyugati kultúrában ez a beavatás kimarad a férfiaknak. És éppen ezért nagyon sok beavatatlan férfi van az országunkban, a közösségünkben, a családjainkban, akiket igazából nem készítettek fel arra, hogy mivel jár férfinak lenni. Rengeteg életű férfi van, aki nem akar elköteleződni, aki házasságban élni, nem tud mit kezdeni a feleségével, egy megváltozott szerepvel, amikor gyermeke születik, keresi a helyét, szüntelen bizonyítani akar, és egyedül akarja megvívni a harcait, aztán nagyon sokszor 50-60 éves korára belerokkan, és nincsenek helyükön a férfiak. Na hát, a mai alkalom nem másról fog szólni, mint az apáról. Gondolom urakkal úgy beszéltük meg, hogy szeretnénk a gyülekezetben október minden első vasárnapját az apák napjaként megtartani. Amikor erről beszéltünk néhány asszonynak, elég furcsa képet vártak, mert szokatlan, hiszen az anyát még meg is érti az ember, hogy egy virággal köszöntjük, de a férfiak mivel köszöntjük? Egy üvegi tallal, vagy olyan szokatlan, mert mi nem gondolkozunk. Az az érdekes benne, hogy ebben a mai világban van egy hatalmas nagy apa hiány. Olvasom az Anna Peti Gergőt, végiglapozom a lapjait, és akkor anya lázat csillapít, anya var a gyerekekkel, anya barkácsol, anya rohan a boltba, és ugye a zöld falon, amikor kikerülnek a képek, mindenki rajta van, anya Anna Peti Gergő, apa hol van? Hát jó, hogy megértjük, hogy ő a fotógép másik oldalán van, de ha szétnézek a családokban, akkor bizony látom, hogy én az öregek otthonából jövök, 30 idős asszonynak tartottam Isten tiszteletet. Ők már eltemették a férfiaikat, az apánkat. Nehogy azért hiányzik a családi fotóalbumból, mert néhány éve nincs közöttük. Na de nézek fiatal családokat, ott sincsenek ott az apánk, mert vagy bekövetkezett egy válás, vagy pedig apa annyira elfoglalt,
hogy nem ér haza. Nincs otthon. És ezért is van ez az apa hiány, mert lehet, hogy a családban jelen van az apa, de még sincs. Mert bejön a tévé elé, elő újságot olvasni, behúzódik a maga kis férfi barlangjába, elvonul a műhelyébe. Van is, meg nincs is. És akkor látjuk azt, ami ilyenkor az asszonyokra ráterhelődik. Egyedül kell a gyermeket nevelni, egyedül kell a háztartást vezetni, néha menni a füvet is egyedül nyírni, a fát is egyedül fölhasdatni. Van apa, de még sincsen. Nézzük akkor a harmadikat. Ez a harmadik pedig az, amikor egyszerűen működésképtelen apák vannak. Tehát nem tud mit kezdeni ezzel a szerepével. Anya fürdeti a csecsemőt, anya pelenkázat tesz a tisztába a kicsit, anya viszi az iskolába, és van egy felkészületlen férfi tagja a családnak. Egy infantilis apa. Aki inkább anyának még egy plusz gyermeke, aki néha enni kér, meg takarján be, meg elég is ki a szükségeimet, korot változik, már lehet 30 éves, vagy 40 éves, de nem olyan apa, mint amit mi szeretnénk várni a családodra. Azt mondom, nem kell tovább magyaráznunk, hogy egy apa hiány van a társadalmunkban, vagy akár a saját családunkban, mert többen mosolyogtak, nem tudom miért, de biztos tudnak valamit. És ehhez még hadd tegyem hozzá azt, hogy egy negatív kép is kialakult az apákról. Mondom, hogy miért. Mert nagyon sokszor férfiak visszaéltek a hatalmukkal, a tekintélyükkel, a fizikai erőkkel, egyre többször szóba kerül a családok belül erőszak. Nagyon sokan emlékeznek arra, amikor az apa keze eljárt, és akár jogos volt, akár nem, elhallgattatta a családot. Van egy történet, amit nem szívesen olvasok, de nagyon sokszor megjelenik a Facebookon is. Egy apát képzeljünk el, amerikai kultúrában. Megvette a gyönyörű szép családi autót. Szombati nap azzal telik, hogy fényesít. És egyszer csak a kisgyerek oda megy hozzá a kocsihoz, míg az apa másik oldalt mossa a kocsit, és egy kővel az a gyönyörű szép metán fényezésben beleér egy rövid írást. Az apa, amikor meglátja, hirtelen fölmegy benne a pumpa, akkor átüt a gyerek, hogy eltöri a kezét, és amíg ki nem adja magából, egyszerűen csak üti, vágja. És amikor megnyugodott, akkor látja, hogy a gyerek egy szívet rajzolt az ajtóra, és odaírta, hogy szeretlek, apa. Engem megindít mindig ez a történet, és tiltakozok. Mert nem ezt jelenti apának lenni. Hogy van egy brutális valaki otthon, aki kapásból tüzel, egyből üt, aki mindig indulatos, és aki a feleségének, a gyermekének a szeretetét csak így tudja lereagálni. Ott van a csillagok háborújában az ifjú Luke Skywalker, aki nem tudja, ki az apja. Van benne egy apa éjség, szeretné, hogyha valaki vezetné, valaki fölkészíteni, ha valaki példát mutatna neki, aki harcolni tanítaná az ifjú harcost, aki megszabná a határait és megmondaná, hogy figyelj csak, ezért érdemes az életedet odaszánni. És a film egyik jelenetében azzal szembesül, hogy Luke, én vagyok az apád. Mondja egy Darth Vader, fekete ruhában, a másik oldalról, az ellenség oldaláról, és a fiú összezavarodik. És sok családban így élnek a gyermekek, a fiúgyermekek, hogy nincs apám. Ha van is, akkor nem egy oldalon állunk, és nem tölti be a szerepét, és összezavarodik. Van bennünk egy apaiség. Amikor megszületik a gyermek, akkor
Az első pillanat, hogy visszateszik az anyja kebelére, a gyerek megnyugszik, elalszik, a szoptatással, tehát a gyermek, ahogy telnek a hetek, hónapok, anyával olyan könnyű azonosulni. Belőle lettem, ő gondoskodik, ő táplál, és akkor egyszer csak megjelenik egy ilyen kollás figura, aki nagy mancsába belette a vízbe, meg jobbra áll, meg balra áll, nézi, hogy mi történik, néha fotókkal, ilyen villámokat szeretem, akkor is megvillan. De amikor telnek az évek, úgy ennek az idegen valakinek, aki olyan, mint anya, de mégsem az, elnyerni a bizalmát, a figyelmét megszerezni. Hát a hiszi is jó erre egyébként, hogy apa odafigyeljen. Csak az a baj, hogyha ilyenkor az apa indulatos, a apa ilyenkor szigorra jön, akkor borul ez az egész. Az hiszi Szent Ferenc egyik történetét hadd mondjam el, hiszen amikor egy édesapa szól, annak a súlya sokkal nagyobb, mint egy édesanyja. Ezt majd tessenek megfigyelni, amit apa mondott, az sokkal inkább hangsúlyt kap, mint amikor egy édesanyja. Azt hiszi Ferenccel történt meg az, hogy amikor szegénységi fogadalmat tett, és Isten útjára tért, az apja kiátkozta. Egy gazdag kereskedő volt az apja. És valahányszor találkoztak az utcán, akkor elkezdte a fiát kocskondiázni, szidni, átkozni, és azt hiszi Ferenc egy ilyen kis érzékeny férfi volt, és felfogadott egy kórust, hogy figyelj csak, amikor látod, hogy apának jön, és átkoz, és szid, akkor te mondd nekem mindig azt, hogy Ferenc, ne hallgass rá. Értékes vagy. Istennek egy különleges alkotása vagy. És Isten szégyen szeret. Amit apa mond rólunk, az bennünk rögzül. Fiam, te hülye vagy. Fiam, te ehhez nem értesz. Fiam, ezt hagyd abba, te egy idióta vagy. És tesszük tönkre a gyermekünknek az életét. Az önértékelését. De amikor egy apa azt mondja, hogy fiam, büszke vagyok rá, hát aznak a fiúnak megterik a tüdeje, levegőben, egyenesetben jár, annak a fiúnak tartása lesz. Megszűnik bizonygatni, hát elfogadott apám. Én is érek valamit. Érzem a szeretetét. Amit apa mond, az egy nagyon fontos dolog. Legyen az jó, vagy rossz dolog róla. Ezt az apa nem teszi meg, az a fiú élete végéig képes lesz másoknak az elvárásainak megfelelni, keresni azt, hogy hol kap egy kis jó szót, egy kis biztatást, egy visszaigazolást, hogy amit teszek, az jó. Csak apám nem mondta, vagy a rosszat mondta. Ennyire fontos az apának a szava. Aztán azt is látunk kell, hogy az édesapákat lemásoljuk. A gyerek az különös és hajlamos arra, hogy ahogy az apa eljár, ahogyan tárgyal, ahogyan dolgozik, ahogyan szereti a feleségét, a gyermek ugyanazt megteszi. A mai napig bennem vannak édesapámnak a szava járása, és tudom, hogy egy-egy konkrét élethelyzetben ő mit mondana, csak kettőt mondok. Amikor látja, hogy ilyen tétovaság van, a munkások nem dolgoznak, vagy egy döntés nem születik meg, akkor azt szokta mondani, ennyi emberhez kell egy főnök, arra meg itt vagyok én. És onnantól kezdve átveszi az irányítást. Mondom a másikat, amikor valaki ilyen kettős módon viselkedik, hogy egyszer nagyon kedves, másszor meg nagyon sározza a másikat, azt ő nagyon nem szereti. Akkor szokta azt mondani, figyelj, nem kell a kúr el. Nem hiszem el azt, amit mondasz, nem kell a kúr el. Na most nekem csak két ilyen dolog jutott hirtelen eszembe, te neked is biztos van olyan, ami az édesapámból föl tudsz idézni. Ahogyan ő élt, ahogyan ő viselkedett, ahogyan ő megnyilvánult, ahogyan ő szeretett.
ahogy ő gondoskodott a családról, vagy nem gondoskodott a családról. Gary Chapmannek van egy néhány olyan adat, amit felsorol az egyik könyvében, elmondom, mert nagyon tanulmányos. Amerikában mindig statisztikát csinálnak, és próbálják abból leszűrni a lényeget. 7000 olyan nőt kérdeztek meg, akinek félresiklott az élete. Éjszakai klubokban, nightclubokban, topless bárokban dolgoznak. És a statisztikai felmérés arra irányult, hogy hogyan élték meg az édesapjukkal a gyermeki viszonyt. És megdöbbentő eredmény született, hogy nagyon keves az, aki kevés az, aki elmondhatta magáról azt, hogy édesapám engem szeretett. És elmondták azt, hogy bennük azért van az, hogy leültözzenek, hogy fölkeltsék a másik nemben a vágyat, a figyelmet, az érdeklődést, mert apa nem figyelt rám. Peruban történt, egy katolikus apáca jár be, és apát napját akart szervezni az ottani börtönben, és ugye próbálta nekik bevint egy ilyen kis képeslapot, hogy írjátok meg édesapátoknak, hogy köszönöm nektek. Köszönöm neked azt, amit értem tettél, vagy köszöntsétek csak egy jó szóval. És egyetlen egyet sem írtak meg. Tehát azok, akik ott voltak Peruban ebben a börtönben, mindegyik arról számolt be kivétel nélkül, hogy rossz volt az apjával való viszonya. Mondom a következőt, ezt is jelentsen megírva, hogy 40 homoszexuális férfit kérdeztek meg, hogy az édesapjára hogyan emlékezik. Nagyon összetett dolog a homoszexualitás, nem erre akarom visszavezetni. De meglepő volt, hogy kivétel nélkül arról számoltak be, hogy apa nem volt a helyén. Nem élt eléjük szép, tisztességes példát, és nem mutatta meg, mit jelent férfinak lenni. A nő szeretni, a gyermeket nevelni. Döbbenetes és elgondolkoztató mindez. Amit apa mond rólunk, az meghatározza, hogy mennyire gondoljuk magunkat értékesnek. Hadd zárjam ezt a részt azzal a negatív történettel, ami engem megdöbbentett. A múlt század közepén, vagy bocsánat, a múlt század elején egy családot képzeljünk el, ahol apa nagyon szigorúan, nagyon poroszosan nevelte a gyermekét. Amikor beszélni akart vele, akkor füttyentett egyet. Hey! Nevén sose szólította. Sokszor úgy elverte, okkal ok nélkül, hogy a gyerek emlékezett rá, hogy apa milyen kemény volt, milyen szigorú volt. És elkezdte megűlni az apját. Amikor nagyobb lett és olvasgatott könyveket, az arról szólt, hogy lehet, hogy az apám sem kapta meg azt a szeretetet, ki lehetett vajon az ő apja. És elkezdte a családfát kutatni, és rájött arra, hogy a nagyapja zsidó volt. És az utolsó évei azzal teltek ennek a férfinak, hogy hadat üzen minden zsidónak. Mert azt gondolta, hogy a zsidók az okai annak, hogy az ő apja nem kapott szeretetét, és nem tudott továbbadni szeretetet. Adolf Hitlernek hívták ezt a fiatalembert. Vegyük nagyon komolyan azt, hogy az apák meghatározó tényezők egy család életében. Itt hadd térjek ki arra, hogy kinek a dolga fölnevelni a gyermekeket. Hát ugye manapság egyre többen vallják azt, hogy mi dolgozunk. Nekünk fontos munkánk van, leadjuk a gyermeket 7:30-kor, 16:30-ig érte megyünk, és azért van az tanítónéni, óvónéni, bölcsisnéni, hogy helyettünk ezt a munkát elvégezze. Aztán sokan az itt ülők között biztos úgy vannak, hogy hát azért feleségként, anyaként a nagyobb részt vállalt ebből a gyermekneveléstől, mert
apa az családfenntartó, apa az dolgozott, apának nem volt türelme, és ez azért egy nem kis teher. Nem csak egy gyereknél, de két gyereknél, háromnál épül. Hát hadd mondjam el azt nektek, hogy akkora feladat a gyermeknevelés, hogy ez két emberre bízta Isten. Nem egyre, a törékenyebbre, a gyöngére, hanem kettőre. Azt is úgy tette, hogy az Ószövetségben elmondta a férfiaknak, hogy add tovább a te fiadnak és a te fiadnak fiainak. Tehát a családfőnek az asztalnál kellett elmondani, hogy hogy is volt ez a szabadulás. Hogy ki a mi Istenünk. Ő neki kellett megszabni a határokat. Fiam, eddig mehetsz, eddig nem. Ez a jó, ez a rossz. Fiam, gyere velünk, menjünk ki, dolgozunk. Megmutatta, hogy hogy kell egy szakmát elsajátítani. És ott van az új szövetség. Az Efézus levélet az előbb olvastam, hogy ti apák, ne ingerejétek a ti gyermekeiteket, hanem neveljétek az Úr tanítása szerint fegyelemmel és intéssel. Tehát az új szövetség is arról beszél, hogy apák, nem maradhatok ki a nevelésből, a ti dolgotok az, hogy fegyelmezzétek és intsétek a gyermek. Hát anya szigorú, nem? Nem őnek kell kikapcsolni a tévét? Nem őnek kell a gyermek kezére csapni? Vagy este mindenki ágyba parancsolni? A Biblia szerint nem. Két emberes dolog. Na most beszéltem arról, hogy a határokat be kell lőni. Mondok egy olyan egyszerű példát. Rebeka, ha még egyszer ezt fogod csinálni, a kezére csapni. Mit csinál a gyermek? Erről pedagógusok tudnának mesélni, hogy milyen az, amikor az első tanítónénivel. És akkor nincsenek belőle a határok, akkor gondol. A gyerek az ki fogja próbálni, hogy meddig mehet el. Tényleg ott van az a határ? Tényleg komolyan gondolta? Hát ugye, megsajnáljuk a gyermeket, csak nem csapok a kezére. Egy másik határt, egy engedékenyebb határt teszek ki. Azt se tartom be. Egy idő után már fenyegethetőek akármi, hogy szólok igazgatónének, otthon kinek szólsz? Ott is majd megmondom a tanítónének, hogyha nem fogod megenni az ennivalót. Az első határ arra való, nem azért, hogy a kis törékeny lelkét megfosszam a szabadságától, hanem hogy megvédjem. És azért a határhúzásért még hálás is lesz. Íri tanárul mondta el bibliórán, hogy higgyük el, hogy a középiskolás gyerekek is nem azokat a pedagógusokat szeretik, akik jópofák és mindent megengednek, mert idő után kezelhetetlenek lesznek a diákok, hanem azok, akik meghúzzák és betartatják ezeket a határokat, mert akkor ők is biztonságban érzik magukat. Na most itt azért hadd térjek ki arra, hogy más a büntetés, meg más a fegyelmezés. A büntetés az, amikor valaki elkövet, mondjuk Rebeka valami rosszat csinál. Ha én büntetni akarom, akkor a múltbeli tettéért megmosom. Vagy megkapja azt a büntetést. De akkor a haragunkból kapott valamit. Ezzel félelem támad benne. Nem értem el a célomat. Akkor csak a bűnömet adtam ki, töltöttem ki rajta. A fegyelmezés pedig azt jelenti, hogy a jövődre nézve azért kapod ezt, hogy legközelebb már ne csináld. Hogy jobban, hogy másképpen csináld. Emögött a szeretet van, és nem az indulat. Hosszú távon ez nem félelmet támaszt, hanem éppen, hogy egy bizalmas kapcsolat fog ezáltal kiépülni. Ezt kérem, hogy mindenki gondolja végig, ebben maga Isten ad példát. Nézzük csak meg a Mózes második könyvében mit mond. Az Úr irgalmas és kegyelmes Isten. Türelme hosszú, a szeretete és hűsége nagy. Megtartja szeretetét, ezerízik, megbocsátja a bűnt, a hitszegést és a vétket. Bár nem hagyja egészen büntetés nélkül, hanem megbünteti az atyák vétkért a fiakat, a fiak fiait, harmad és negyed. Hát úgy mutatja be a Mózes könyve, második könyve
Istent, mint aki egy türelmes, irgalmas, megbocsátó, mennyei édesatya. Akit nehéz kihozni a sodrából, nehéz felbosszantani, mert tele van szeretettel. És megbocsátja a hibáinkat, a bal lépéseinket, a vétkeinket. De nem hagyja szó nélkül, nagyon egyszerű oknál fogva, mert akkor legközelebb is elkövetnénk. Akkor ugyanúgy csinálnánk legközelebb is. A zsidók az itt levélben, ez nagyon szépen le van írva, amikor azt olvassuk, hogy fiam, ne vesd meg az Úr fenyítését, és ne csükkedj el, ha megfed téged. Mert akit szeret az Úr, azt megfenyíti, és megostoroz mindenkit, akit fiává fogad. Volt már olyan valaki, aki azt mondta nekem, hogy ha Isten azt bünteti, akit szeret, akkor engem ne szeressen. Most itt megint hadd térjek vissza arra, hogy másod, amikor büntetünk valakit, a múltbeli dolgai következményeiképpen, vagy fegyelmezünk, és itt a fegyelmezés szó, ami elhangzik. Amikor Isten valakit szeret, azt fegyelmezni fogja. Nézd csak meg, mi lesz a célja ennek? Szenvedjétek el a fenyítést, hiszen úgy bánik veletek az Isten, mint a fiaival. Hát milyen fiú az, akit nem fenyít meg az apja? Ha pedig fenyítés nélkül maradtok, amelyben mindenki részesül, fattyak vagytok, nem pedig fiak. Testi apáink fenyítettek minket, és tiszteletben tartottuk őket. Nem kell sokkal inkább engedelmeskednünk a lelkek atyának, hogy éljünk. Mert ők rövid ideig a saját elgondolásuk szerint fenyítettek, ő pedig javunkra teszi ezt, hogy szentségében részesüljünk. Pillanatnyilag ugyan semmiféle fenyítés nem látszik örvendetesnek, hanem keservesnek, később azonban az igazság békességes gyümölcsét hozza, akik megerződtek általa. Hát nem jó kikapni. De ha azáltal más emberré leszünk, akkor igen. Na most, amikor mi fegyelmezünk, akkor fontos az, hogy a gyermekünknek nem mondjuk ki, hogy te buta vagy. Sokszor megborzadok attól, amikor hallom valakit úgy nevelni a gyermekét, hogy fiam, te idióta vagy, te szerencsétlen vagy, te tökkelütött vagy, kelekótya vagy, buta vagy. Ha valami rosszat követ el, vagy butaságot csinál, akkor mondjuk azt, hogy fiam, most rosszat tettél, butaságot csináltál. Nem te vagy buta, hanem amit csináltál, az a butaság. Tönkre teszik az önértékelés. Aztán fontos az, hogy ne ismételgessük újra meg újra az orra alá dörgőre, hogy valami rosszat tett. Ha már megbocsájtottunk, akkor felejtsük el. Aztán maradjunk mindig sebezhetőek. Hát ismerek tényleg olyan apát, aki életében nem fog kérni bocsánatot a gyermekétől. Én kérjen ő. De te rontottál valamit, te láttál rosszul valamit, akkor bocsánatot kell tudni kérni akár a gyermekünktől is. Azt is látunk el, hogy a gyermek az nem egy kicsi felnőtt. Amikor elmagyarázok neki valamit, az nem olyan, mint hogy egy másik felnőttel beszélnek, hanem a gyermek az gyermek. És nem egy kis felnőtt, aki csak ilyen töpörődött valaki, de úgy gondolkozik, mint egy felnőtt. A felelősségének a teljes súlyával van gyermek. A gyermek az gyermek. Fontos, és ezzel hadd foglaljam össze a fegyelmezésünket, hogy mindig azt lássuk, meg azt lássa a gyermek is, hogy jobban szeretem őt annál, hogy meghagyom a tévedéseiben, a rossz szokásaival, beidegződéseivel. Azért fegyelmezem és azért nevelem, hogy mássá legyen. Az ige hirdetés utolsó részében meg szeretnék segítséget adni abban, mondom én, sokat tapasztaltam a 7 éve, hogy ezt gyakorlom, és aki már sokszor azzal szembesülök, hogy minden nap valamit tanulni kell, de mégis segítséget szeretnék nyújtani abban, hogy mégis hogyan lehetne szépen megélnünk, mert nem könnyű az anyamapának lenni. Az első, amit szeretnék a testvérekkel megláttatni, az az, hogy
mi férfiak vagyunk, akik szeretünk célokat megfogalmazni, azokat kitűzni, megvalósítani, és ezeket úgy tudjuk, hogyha minden energiánkat arra az egy dologra fókuszálunk is. Ezt a nők nagyon nehezen tudják megérteni, mert ők meg sokfelé tudnak figyelni. Mi egy dologra figyelünk, és akkor nem halljuk, hogy mit mondott, hogy feleségünk vigyük a kukát, vagy sír a gyerek, de most mi az az egy dologra vagyunk elfoglalva, azt meg fogjuk ügyesen oldani, hatodik hadszakad, beáldozunk dolgokat, akkor van gond, hogyha ezekért a célokért a családot, a gyermeket, a közösen töltött idő áldásait áldozzuk be. De meghozzuk sokszor ezt az áldozatot. Ennek elszenvedő is sokszor az asszonyok, hogy a gyermekek. Na most nekünk fontosabb a határidők. Addigra az meg kell, hogy legyen. Nagyon sokszor túlvállaljuk magunkat, mert férfi létünkből adódik az, hogy mi bizonyítani szeretnénk. Bizonyítani az ágyban, a munkahelyen, a házastársunk felé, a gyermekek felé. És amikor azzal szembesülünk, hogy kapunk egy kritikát, azzal szembesülünk, hogy nem vagyunk jó apák, akkor ezt lefordítjuk, és ezért készek vagyunk önmagunkat korbolni, vádolni, alul teljesítettünk. Ez egy nagyon fontos dolog egy férfi gondolkozásában, hogy a teljesítményre fókuszál. Na most képzeld el, hogy ebben a túlvállalásban a családot megsindi, hogy a férfi, amikor hazajön, hazahozza a munkát, eleve késve érkezik, eleve fáradtan jön haza, amikor vacsorázunk, akkor is szól a telefon, akkor is olvassa az SMS-ét, akkor is azon teri a fejét, hogy hogyan oldja meg a holnapi problémáját, és mintha nem lenne jelen a család. Ezen elsősorban mi tudnánk változtatni? Azzal, hogy végig gondoljuk, fiatal férfiakkal értem ezt különösképpen, hogy vajon minden olyan fontos, mint amilyen jelentőséget tulajdonítunk neki. Hogy elérjünk egy osztályvezetői állást, ami 20.000 forinttal több fizetéssel jár, hogy lesz egy jobb autónk, vagy egy házat tudunk cserélni, ér annyit, hogy 40 évesen az ember már elválik. Ér annyit, hogy a gyermekünk felnő úgy, hogy nem voltunk ott az óvodai ballagásán. Hogy lemaradunk azokról a pillanatokról, amikor megtanult járni, amikor először elindult magától. Vagy amikor ott, amikor átölel és azt mondja, hogy apa, szeretlek. Nem akkor is azon jár az eszünk, akkor is telefonálunk, megszólíthatatlanok vagyunk. Jön hozzá a kis képeit és mutatná nekünk, ma reggel nekünk a halacska volt, amit Levente csinált, Levek a polipot csinált, és akkor hozza büszkén, hogy ezt ő megcsinálta. És akkor jó van, fiam, és akkor megyünk tovább. Mi mennyit ér az életünknek? Több évre visszamenőleg a naptárunkat elő tudunk venni, nem szoktam beírni az olyan alapvető dolgokat, hogy Isten tiszteletek, bibliaórák, KT órák, mert azok vannak. Azok vannak beírva, temetés van, keresztelés van, beszélgetés, mutatási megbeszélés, műszaki ellenőrzés, azok, amik vannak, és nem emlékszem arra, hogy egy alkohol is be lenne írva, hogy a fiam ballag, a fiam ez van, vagy foci meccsre kell vinni, vagy bármi ilyen dolog. Érdemes ezt végig gondolni, nekünk férfiaknak, hogy ki tudna ezen változtatni, hogy abban a naptárban bekerüljenek azok az elkészített, védett idők, amikor nem csüng a telefon, nem jár az agyam a következő megoldandó problémán. Amikor teljesen jelen vagyok, nem csak fizikailag, hanem lelkileg is jelen vagyok. És múlik az idő. Én mindig, ha kérdezik, azt mondom, nőnek, mint a gomba. Hát tényleg nőnek. Csak míg most oda jön hozzám, és beszélni akar velem, meg olvas egy mesét, meg rajzolj be, próbáljon meg 3-4 év múlva, már nem fog rá igényt tartani. 7.-8. már ciki lesz egy puszi. Akkor ne fogd a kezem az iskolában, mert még annak ide úgy örült, hogy fogd meg a kezem. Nem fogja igényelni. És akkor mikor fogom bepótolni? 50 évesen jövök rá arra, hogy Úristen, felnőttek a gyermekek. És majd akkor az unokám felé meg
olyan szeretettel fogok fordulni, akkor meg bezzeg lesz szívem, ha megérem. Vagy vállaljunk még egy gyermeket, aki viszont majd kutulgatni fogunk, meg mindent fölveszünk kamerára, meg le fogunk fényteni. Röpül az idő. Arra, hogy a szeretetünket megmutassuk felé, most van lehetőség. Felírtam egy nagyon dölcs mondatot, ezzel is biztos el van a Facebook. Tanuljuk meg becsülni azt, amink van, mielőtt az élet tanít meg becsülni azt, amink volt. Csináltak egy fölmérést, ez is nagyon tanulságos. Édesapákat kérdeztek meg, hogy szerintetek mennyi időt töltöttök a gyermeketekkel, de úgy beszélgetéssel. És az apák 15-20 percet mondták. Megcsinálták következő alkalommal, csiptetős mikrofon, mikroport, és lemérték precízen, pontosan, és megdöbbentő az eredmény, 40 másodperc. Ez általában a férfiaknál 3-10-15 másodpercet beszélgetést, fiam mi volt a suliba, semmi által, menjél akkor játszani. Másképpen ítéljük mi meg, hogy mennyit történik meg, és a valóság másképp. És a tanulmány arra is kitér, hogy mint egy 3 órát töltenek a televízió előtt, Gáspár Győzi és más példaképeket látva. Hát jó, apaként mondom, hogy sokszor bennünk van az, hogy mint olyan sürgető feladat valami, akkor most oda fókuszálunk. Mi nem tudunk mondani, hogy szétszórtan gondolkozni, mint az asszonyok, hanem akkor, na jó, a péntek délután akkor szabad, de hiszen elmegyünk valahova. És figyeljétek meg, hogy gyakorta milyen hibát követünk el. Akkor viszont beleadunk papait, anyait, akkor be a kocsiba, Nyíregyháza, állatkert, McDonald's, szakszótér, akkor is csöng a telefon. De idő kellene ahhoz, hogy lelassuljunk. A házastárs ilyenkor tud valamit eljuttatni a beszűkült érdeklődési körünkbe, mert őnek is lennének igényei, a gyermek is mondaná maga kis dolgai. És azt gondoljuk, hogy a minőségi időt így tudjuk megadni. Így összetömörítve, abba a délutánba, belezsúlva. És nem véletlenül marad meg a gyermekben az, amit a nagypapáinknál tölt idő. Mert papa félre rakja az aratást, nálunk így van, a vetést ott hagyja, az almaszedőket ott hagyja, mert itthon vannak az unokák. És mama nem siet sehova. Mama az megáll velünk, hogyha találunk egy katicabogarat, mama a kezünket, papával el lehet meg horgászni, gombát szedni, mert nem sért. Apa meg mindig és leadjuk a nagyszülőkhöz őket. Csak az az érdekes, hogy Isten azt tervezte nekünk férfiaknak, hogy a családunk belül egy nagyon fontos helyet töltsünk be. Az nem a nagypapáé, nem a tanítóbácsié, az a mi helyünk, csak sokszor üres. És valahol másik nyizsgünk, más világokat hódítunk meg, más léktán mászunk fölfelé, és felnőnek a gyermekeink. Felkészületlenül kezdik az életet, a nagybetűs életet. Olyan fontosak azok az együtt töltött percek. Mondom én, aki napi szinten ezzel küzdött. Én van, hogy nélkülön fekszenek le, úgyhogy nem mondtam meg egy mesét, amikor tehetem, mégis teszem, hogy mondom a mesét. Hogy sokszor eljövök, még mielőtt megnézném a rajzaikat, úgyhogy újra meg újra neki kell meg gyűrkőzni. Lehet olyat csinálni például, hogy közösen végzünk el valamit. Együtt szedjük fel a diót. Áron nagyon szeret az, hogy együtt megyünk el a spárba bevásárolni. Mert az út is azért 5 perc, visszafelé is 5 perc, tudunk beszélgetni addig.
Ha több gyermekünk van, akkor egyen-egyenként időt kell rá szakítani, hogy együtt elmenjünk úszodába, együtt elmenjünk focizni, vagy leülni vele csak sakkozni, amikor a másik kettő addig tévét néz vagy bármi, de ő rá figyel. És nem csak a fülünkkel lehet figyelni, a tekintetünkkel. Mondjad, tényleg, a szemünkkel is. A testtartásunkkal. Hálásak leszünk el. Nagyon fontos dolgot szeretnék most még elmondani. Ez is hibánk nekünk, apáknak. Ugyanis ez egy láncolat. Nekünk is volt édesapánk, és mi is édesapja vagyunk valakinek. És nagyon sokan arra fókuszálnak, hogy mi az, amit mi nem kaptunk meg. És föl tudnám lehet te is sorolni, hogy édesapának nem volt ideje, nem volt soha egy kedves szava, nem ölelt át, és sorolhatnád ezt. Ha ebben az állapotban maradsz, akkor te mindig gyermek vagy. Mert a gyermekként fölnézel apára, és azt mondod, hogy ő tőle nem kaptam meg. Tehát 50 évesen is visszanézhetsz arra, hogy apától ezt nem kaptam meg, mindig gyermek van, az még 50 évesen is. Ezt most bocsássuk meg. Ezt most felejtsük el. Erről vegyük le a tekintetünket. Mert 30, 40, 50 éves férfi, akinek gyermeke van, az nem csak gyermek, hanem apa. Aki, hogyha arrafelé fókuszál, pont azt nem adja meg, amit ő sem kapott meg. Értitek? Ehelyett egy más szemlélettel azt lehet mondani, hogy igenis, amit kaptam, azt továbbadom. Ha valami rossz példát láttam, én másképpen fogom csinálni. De te vagy most már a felnőtt. Felnőtt férfivá lettél, akkor Isten szeretné látni az életedben, hogy te vagy a gondviselő. A hiteles vezető, aki nem csak a kocsit képes vezetni, hanem a családot is. Ahol biztonságot tudsz adni egy feleségnek és a gyermekeknek, ahol tudják, hogy te holnap is ugyanaz maradsz, és a hűséged az megkérdőjelezhetetlen. Hogy te vagy az, aki feltétel nélkül szereted őket. Ehhez fel kell nőni. Ezért fontos a beavatás. Hogy tudd, hogy te már nem kisfiú vagy, akinek bizonyítani kell, hanem élet férfivá lettél. Olyan szép volt a múltkori ige, amikor azt olvastad, hogy 1 Korintus 13-ban, amikor gyermek voltam, úgy gondolkodtam, mint gyermek, úgy éreztem, mint gyermek, úgy cselekedtem, mint gyermek, amikor pedig férfivá lettem, elhagytam a gyermekhez idő dolgokat. Onnantól kezdve felelős vagy. Ez egy csodálatos dolog. Élet férfivá válni. Na most mit jelent feltétel nélkül szeretni? Az először is nagyon furcsa lenne, ha azt mondanád, szeretlek azért, mert csinos vagy. Ezt a feleségednek elmondod egy párszor, akkor az az érzés után, és hogyha gyermeket szülök, és nem leszek már olyan csinos, nem fogsz szeretni. És ha történik velem egy baleset, már nem fogsz szeretni. Második. Szeretlek, ha ezt meg ezt megteszed. Ez a zsarolni lehet. A szeretettel, amikor azt mondod a gyermekednek, hú, én most nem szeretlek, rosszat csináltál. Hú, de össze tudsz zavarolni. Ha a játszótéren a gyermekünk tiszta sár lesz, koszos lesz, felismerhetetlenségi, akkor is az ennyi. Csak meg kell mosni. Ha elválik a gyermekem, vagy hoz egy rossz döntést, akkor már nem az én gyermekem, akkor is a gyermekem. Szeretem annak ellenére, hogy tisztízik, hogy most itt hagyott bennünket, hogy másképpen látunk dolgokat, szeretem annak ellenére, hogy ennyi akkor is. Befejezem hát akkor azzal, nem ragozom tovább, hogy miért fontos az apának a szeretet a családban, egyszerűen fontos.
ezt láttuk az elmúlt 30 percben. Mert Istent képviseli a családban. Aki ő maga úgy mutatkozott be, úgy az Ószövetség alapján, mint az Új Szövetség alapján, mint egy gondviselő édesapa, akinek a türelme, a szeretete hosszú, aki nem bűnben indokolatlanul, hanem fegyelmez a javunkért, hogy az életünk szent legyen, tiszta, fegyelme. És azt is látjuk, hogy amikor Jézus imádkozni tanítja az övét, akkor azt mondja, ti, amikor imádkoztok, akkor kezdjétek úgy, hogy Uram, mindenható Isten, hát mi atyám. Elmegyek az én atyámhoz és a ti atyátokhoz. Hát úgy mutatkozik Isten, mint egy édesapa. És ezért nehéz nagyon sokaknak hinni, mert nincsen ilyen földi kézzelfogható apa előttük, aki bemutatta volna azt, hogy mit jelent a mennyei apa. Hát ez egy kemény, kegyetlen, üdvág, aki sosincs jelen, pont amikor a baj van, amikor leginkább kellene rá számítani, akkor nincs jelen. Kellenek az édesapák, hogy irgalmasságot mutasson be a családon belül. Hogy egy biztos pont legyenek a család életében. Hogy felelősséget tudjanak méltósággal gondozni. Hogy bemutassák, hogy a hatalomnak van egy pozitív megnyilvánulása is. Hogy megjelenítsék a gondviselőt, a védelmezőt, akik hiteles vezetői legyenek a családnak. Akik fölkészítik a gyermeket az életre, és egyszer csak elengedik. Én nem felejtem el, tartán utanultam egy biciklit, édesapám fogta el a kormányt, hátul a nyerget, és egy párszor végig mentünk az udvaron. És akkor egyszer csak, amikor már úgy éreztem, hogy elég jól fogom a kormányt, akkor elengedett, és olyan élmény volt, hogy 5-8 métert mentem, mielőtt felborultam, de mert én mentem, és ő tanított meg azzal, hogy elengedett. Egyedül tanuljak meg biciklizni. Egyedül tanuljak meg szeretni. Egyedül keressen meg a világban a helyemet. Az apák kellenek ahhoz, hogy jelenek legyenek egy család életében. És nagyon vigyázzunk arra, hogy ez ne legyen késő. Mi férfiak nyomás alatt vagyunk. Rengeteg elvárás van felénk. A munkahelyen, a gyülekezetből, a feleségünk, a szülőnk, a gyermekeink részéről. És ez a nyomás sokszor, ahogy fogalmaztam, azt eredményezi, hogy alul teljesítünk, és ez zavaró, vigyétek el egy férfi életében, hogy nem tud úgy teljesíteni, hogyan kellene. Én ezt most szeretném levenni rólatok, nem azért, hogy mindent úgy csináljatok, mint eddig, hanem mi ismerjük a kegyelmet. Azt a Jézust, aki, hogyha valamit rosszul is csináltunk, ad egy új esélyt. Még egyszer mondom, nem azért, hogy teljesen szabad esélyt, hogy ugyanazt csinálhatod, amit eddig, hanem hogy újra megpróbálhast. Mi van, hogyha elmondottál valamit a gyermeknevelésben? Ez az utolsó nap. Lehet, de ha hazamész innen, élhetsz másképpen, nekikezdhetsz újra. Szeretni tanulni, megállni a helyedet, ott lenni, jelen lenni a családunkban. Ezt a kegyelmet kívánunk mindannyiunknak. Ámen. A 33. oldalon található énekünkkel feleljünk a Isten megszólító szavára. Jézus, ami oltalmunk, erősségünk, a táncokat, mindenki a Thank you.
szétesett családokért, ahol hiányzik az édesapa, vagy olyan családokért is, ahol jelen van, de mégsincs igazából jelen. Mindannyiunknak szükségünk van fejlődésre. Ezt kérünk, munkáld bennünk, hogy mi magunk is rólad vehessük a példát. Azzal a szeretettel, türelemmel hadd neveljük fel gyermekeinket, ami benned is benned van. Te a türelmet házastársainknak, te hozd helyre tévedéseinket, bukásainkból, te emelj föl, hiszük, hogy meghallgatsz bennünket, Fiadunk Krisztusért. Amen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te nevet, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket, add meg nékünk ma, és bocsássunk a vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Semmi felől ne aggódjatok, hanem imádságotokban és könyörgésetekben mindenkor hálaadással tájátok fel kérdéseiteket az Isten előtt, és az Istennek a békessége, amely minden értelme felülhalad, meg fogja őrizni szíveiteket, gondolataitokat, egész valótokat Krisztus Jézusban.